Sziasztok, ismét itt, ismét Zsolti. Szia, ismét köszöntelek köreimben, és ez azt jelenti, hogy megint mock építés, Sir Percevalnak a kastély mockjának a második modulja, az A2-es modul, sorra került ez is. Hát, durván 3 hét volt a két építés között, de elröppent ez az idő. Nem baj, mert közben folyamatosan töltődtek fel a tartalmak. Zsolti is az Instagramra így szeletenként szépen pont most végeztél egy-két napja az utolsó rész feltöltésével, úgyhogy igazából azt letudtuk, és akkor itt van a következő. Milyen érzés volt újra nézni a videót? Fura, nagyon fura, nagyon fura. Egyébként a hangom is olyan, hogy Istenem, mert nem is értem, hogy lehet belőle hallani vagy érteni valamit. Lehetett már, amikor nem szóltam közben, igen, majd már jobban oda kell figyelni. Igen. A testtartásom az borzalmas volt, úgyhogy most arra megpróbálok odafigyelni, egy kicsit kijebb húzzam magam. Sikerült beszerezni a párnát is, úgyhogy most már talán egy magasságban leszünk, nem leszek egy ilyen hobbit, ilyen összenyomorodott hobbit, aki épp most találja meg a gyűrűt, úgyhogy hát ha. Jobb lesz ez, de mindketten együtt tanulunk. Na most megint finomodott egy kicsit, igen. A környezet is, úgyhogy majd ez alakul, majd mire a 54. modult összerakjuk, addigra majd már rendben lesz. Teljesen. Szóval akkor A2-es modul, hát itt már láttok egy pici kupit az asztalból, egy szeletkét. Én már előkészítettem, ugye ez lesz majd ez a modul, a doboz az hasonló, nem szeretném igazából nagyon elemezgetni, mint az előző volt, A2. Annyi, hogy nem a Medieval Castle van felírva rá, hanem ez a Landscape, A2 Landscape for Castle, 1329 darabos is, szintén 16 év felett ajánlott, 50 darabban több durván, mint az előző volt, de egy kirak az asztalra nem is néz külön soknak, azt beszéltünk. Viszont ami nekem feltűnt, és ahogy néztem a képeket a múltkoriról, arról is feltűnt, hogy nem írják rá, hogy ki tervezte. Igen. Ez fura. Hát, mert ugye ezek ilyen nem, igen, hiába nem hivatalos doboz, úgymond, hanem csak ugye rányomják, viszont annyit megtehetnének, hogy az aljára, hogy mock designer, és akkor oda... 110 akárhány ezer darabos valamit tervezek, amit oké, hogy ők adnak ki, meg ők gyártják le az elemet, azért én elvárnám, hogy ha picibe is, de... Igen. Legyen írva a neve. És mindezt úgy, hogy tudjuk, hogy ez hivatalos kooperációban van, igen. mert ugye maga, nem egy lopott valami, nem, hanem maga Sir Perceval is megerősítés, például odajött az előző videóhoz is, hogy a Let's Do It Yourself értékesíti, tehát tudja, tehát kapcsolatban vannak. Úgyhogy ezt lehet egyébként, hogy fogom is ajánlani, vagy akkor ajánljuk most így egybe a Let's Do It Yourselfnek visszajelzésként, hogy ezeknek a készleteknek még lehet, hogy ha még nyomtatnak dobozt, akkor bár oda lehet. Az igaz, írni. Hogy nem néztem meg a PDF útmutatót, hogy ott feltüntetik el a nevét. Jó kérdés. Szerintem mert ott van az oldalaknak az alján, mintha ott lenne. Az lehet, igen. A neve, de akkor is még a dobozon azért lehet. De a dobozon akkor is elférne, igen. Szóval ez a 329 darab. Itt már láttok egy kis szeletkét, mivel eddig durván ugyanaz volt majdnem az építési mechanizmus, mint az elején, úgyhogy mondtam, hogy ezt itt előkészítem. Egy kivétellel, hogy itt ugye csak egy oldal a széle. Igen. Ugye az előző a sarokrész volt, itt most csak egy sima szél, és a másik 3 oldala olyan, ahol majd lesz csatlakoztatva ugye ezek a pinek, de ez ugye nem nagy. Ugyanaz a metodika lényegében, hogy van néhány alátámasztó dobszerű elem, és akkor úgy épül rá, és itt van a kis piros elem, ami azt jelzi, hogy az a jobb oldala igazából, hogyha így felül nézed, megnézzük. Én már csak gyorsan arra nézek rá, hogy az előző adagban pont a fekete elemek, ezek a részek voltak, azok, amik koszosak voltak, vagy olajosak, és úgy látom, hogy ezt a szintet azért igyekszenek tartani, hogy ne okozzanak már azért annyira nagy csalódást, hogy a következő már rendben van. De ez nem tűnik annyira koszosnak. Nem, viszont azért viszont látszódik egy picit rajta, de nem olyan vészes. De hát úgyis lesz a kara, tehát ebben mi a végén semmit nem fogunk érzékelni. Igen. És akkor kicsit, hogy ugye haladósabb vagy kevésbé kelljen válogatni, én már itt előkészítettem, szétszedegettem, kiválogattam az elemeket, úgyhogy ugyanaz lesz a metódusunk, mint előzőleg volt, összerakjuk, és akkor utána a videó második felében pedig megbeszéljük a tapasztalatokat, élményeket, meg megmutatjuk, hogy is néz ki. Együtt valamint összepattintjuk az előző modullal, úgy gondoltam, hogy néz ki, mert igazából ez olyan, mintha egy hatalmas sor lenne, csak szét lenne vágva. Tehát néztem, hogy lesz olyan konkrétan, hogy ugye a híd is majdnem, mintha átnyúlna egyik modulból a másikba, egy másikba, hogy ez egymás mellé pattintva szerintem tök jó fog kinézni. Remélhetőleg tényleg úgy néz ki, mintha egybe lenne igen, az egész. Hát ez a cél, gondolom, amikor tervezték, akkor ez volt a alapvető cél, hogyha egymás mellé rakjuk, akkor folytatólagosnak tűnjön a tereprendezés. Igen.
Azt már most látom egyébként, vagy láttam, hogy kipakoltam, te is láthatod, hogy azért itt is van a szem nélküli elem, egy-két madárkán nincs szem, a macskán sincs, de a mókusnak van. Hogy a Lego is eljátsza, mert neki is van pont ebből a madárkából többféle szín, ez a kék is, a fehér is, és ő is eljátsza, hogy hol printelve van, hol nem. Tehát ennek lehet, hogy van valami jelentősége, hogy mit hova szállnak, hogy csak díszítésnek, vagy mit tudom, hogy a épület homlokzatára díszítés, és akkor oda nem kell szembe. Kis picike kis elemekre, meg rá van a méhecske. Igen. Printelve, meg a katica, meg a fa, meg sőt, itt a fatörzseknek is a vége rá van printelve. Úgyhogy nem tudom, vannak még ilyen faelemek, ilyen egybeöntött fa. Úgyhogy itt jóval több az ilyen egyedi díszítő elem, mint az első modulnál volt. A Legónál az egy olyan gyűjthető minifigura sorozatban volt egy ilyen, hogy így rá volt húzva a figurára, és akkor ezen nézett ki. Ja, tök jó, hogy ezt így használják. Na jó van, akkor mi elkezdjük építeni, összerakjuk, és akkor utána pedig jövünk vissza a bemutató résszel, úgyhogy alig nem menjetek sehová. És íme elkészült az A2-es modul, ami első ránézésre nektek is feltűnhet, hogy egy jóval változatosabb modul lett, valamint tereptárgyakkal jobban telepakolt, mint az A1-es volt. Építésileg kicsit talán több frusztrációt okozott, mint az előző volt. Nem tudom, te hogy érezted? Igen, volt az a pont, amikor már úgy azt mondta az ember, hogy jó, akkor ezt tegyük át holnapra. Igen, tehát most eljutottunk azért oda egy-két résznél, hogy lehet, hogyha nem ketten építjük, és most nem akarjuk befejezni, akkor lehet, hogy másnap fejeztük volna be. Igen. Tehát megint annyi bokor és egyéb olyan dolog van, aminek az építési sorrendjét mi megfordítottuk volna, vagy legalábbis, hogy az összerakási útmutatóban annak fordítva kellene, hogy szerepeljen. Igen, egy kicsit többet kellett volna az útmutatóban azt is jelezni, hogyha fordul-e egyáltalán ez az egész, mondjuk úgy, hogy kocka, vagy ez a modul, és nagyon sokszor kellett volna úgy, hogy pont felülről van megjelölve az, hogy mit hova kell rakni. Mert az, amikor térbe el van forgatva, és az egyik elem takarja a másikat, vagy egy bokor, ami már fel van rakva, azt akarja, azt a kis pöcköt, amit még utólag kell odarakni, és ugye itt megint a sorrend, hogy azt hamarabb kellett volna lerakni, mint a bokrot, akkor az úgy nagyon frusztráló, nagyon zavaró, de talán a legrosszabb részről arról te mesélhetne magáról a fáról. Igen, legrosszabbnak hát egy külön kis részlet ugye ez a fa. Azt kell mondjam, hogy ha ránéztek ti is, hogy például a új zsáklapkészletnek a fáját azért ugye agyonveri, bár azt sajnos bármi... Csak ez az egy ága. Azt sajnos bármi agyonveri. Tehát jól néz ki, dús, van rajta 3 madár, csak ugye 5 nagy ág van, amin vannak kisebb ágak, ugye mindegyiket külön kellett elkészíteni, ebből a kis zöld levelecskéből fel kellett használni vagy 130-at, meg konkrétan mindegyik kis lyukba bele kellett dugni, és még a 4 külső, az még hagyján, de az utolsó 5-et ugye felülről kellett beledugni a közepén lévő lyukba. Úgyhogy már a többi fönt van. Igen, a többi fönt van egyértelműen, én már azt nem szedem szét olyankor, és ugye az elem, amit beledugsz, az hajlékony. Tehát nem így egyenesen dugod bele, hanem egy hajlított elem van, ugye, mint egy ág. De sikerült azért megoldani. Legyen nálatok csipesz. Mert hogyha ilyen sűrűségbe beleesik valahova egy darab, itt most többször jól jött. Azt most is jó kiszedni. Még az előzőleg visszatérve, hogy mit fordítanánk az útmutató sorrendjén, ha csak a partra ránézünk, vannak kimagasló elemek, mint az ilyen nádok, vagy ilyen nagyobb dolog, és utána kell közéjük rakni az akkora elemet, ami fele akkora. Igen. És akkor mi megcsináltuk azt, hogy hát akkor megint kiszedtük azt, amit már beleraktunk, és úgy. Tehát ennek a sorrendjét simán meg lehetne fordítani. Igen, meg ugye pont ezen a részen, például az egyik ilyen ez, hogy 3 ilyen levelet kell egymásba rakni, és ezt így a parthoz rögzíteni. Ez meg volt egy lépésben, majd utána jöttek ezek az elemek, és utána jöttek az, hogy szurkált bele ezeket a piciket, ami hát egyrészt hajlik, könnyen eltörhet, másrészt nem megy bele. Tehát itt az egészet, amikor megpróbálod belenyomni, akkor így püff, és akkor lerappan az egészről. És ezt muszáj, én ezt úgy csináltam volna, hogy ezt a 3 elemet egy szubmodellbe összekötöm, beletűzdelem, amit bele kell, és így egybe rakom föl, miután arra nagyok is vannak, vagy azt esetleg utána felrakni. Sokkal egyszerűbb, sokkal könnyebb lett volna. Tehát itt megint a sorrend az, hogy igen. Így
Kicsit olyan kapkodósra sikerült ez az útmutató, én azt gondolnám. Igen, lehetett volna még egy picit részletezni tovább. Igen, most az összerakás során többször elhangzott a szádból, ezt én szubmodellel oldottam volna meg. Igen. Mi van még itt? Hát a part az nagyjából úgy néz ki egyébként, mint az előzőnél, ha ránéztek. Habár talán van egy-két olyan rész, ami nem annyira zsúfolt, hanem ilyen kis kövezetes. Van egy ládánk. Igen, itt azért már lehet látni, hogy itt akár már valaki mászkálhat is. Igen, amit hiányoltunk az előzőnél. Van egy kis ládánk, ami üres, van egy macskánk, állatból még van itt jelen mókus, ami bónusz, ugyanis az összerakási mutatóban sehol sem szerepel. A bónusz nem oda beállítottuk, itt hátul van egy nyúl, gombák között, majd képen látjátok, de meg is fordítom itt nektek, hogy lássátok. Már amennyire látszik, de majd úgy is lesz közben vágókép. Ez is egy tök jó megoldás, hogy itt ilyen kis gombaelemek és közte egy pici katica, ugye madarak, van fent egy mékas a fán, és vannak kis pici átlátszó, transzparent elemekre még ráprintelve mélyecskék, amiket a fákra kellett felhelyezni. Nekem ez kifejezetten tetszik benne, hogy ez itt most nagyon el van tudva, és talán így a videón abszolút nem is látszódik, de fotón majd fog, hogy víztiszta elemmel kellett így az egész, nekem, mint hogyha repülne, azt megoldani. Ez nekem zseniális. Igen, és ez például tök jól néz ki itt, ahol az a lilás virágos bokrok között van ott az a mélyecske. Akkor ami még nekem tényleg, ha már terektárgyak, ugye, van egy kerítés, azt szépen rábíztam Zsoltira, az úgy tök jól ment neki, addig én el voltam más egyébben. Ez a kerítés, ami átfut a növények között, ez is tök jól néz ki, az itató, van egy kis vödör, amiben szintén van víz, és ez a farakás, ami egy icipicit, talán egy fél centinyit a fák maguk egyébként lebegnek az alap fölött. Igen, az nem is ezzel van a gond, hanem azzal, hogy az, amire le kellett ezt rakni, az csak egy bütykön fogja, ahelyett, hogy kettőn fognak. Tehát oda valamit még kellett volna mellé rakni, mert hogyha a hátulja stabilabb, akkor ez, hogy itt mozog, ez már nem mozog, nem történik meg. Nem történne meg. Igen. De egyébként a fáknak is a vége, az printelve van végig. Tehát, hogyha ránéztek, akkor ott van a print, mint hogyha ellen vágva. Ugye a printek egyébként rengetegek tesznek hozzá. Hát sajnos, mint az elején mondtuk, a madarak szeme nincs printelve, meg a macska nincs még printelve. A többi az, ha jól látom, printelve van, itt az odvasfa is, amin van egy jó nagy odú. Úgyhogy jóval kevesebbet kellett rétegezni, mint az előzőnél. Nincs annyi szint. Igen. Hát durván... Nincs annyi szikla rész, az abszolút nincsen. Tehát eleve az egész úgy laposodik. Ugye láttuk az előzőn, az valahogy így jött, és akkor ez pedig így lefelé. Igen. Úgyhogy sokkal hamarabb bejutott oda az ember, hogy már a tereptárgyakat kellett rápakolászni. Ami nem feltétlenül baj, csak szóval van valami növényfét is esetleg. Tehát már mikor azt gondoltuk, hogy ide már nem lehet növényt pakolni, még oda, akkor is lehet növényt pakolni. Egyébként összességében nagyon jól mutat, mert jól mutatnak ezek a bokrok, jól mutat ez a kis fa, ami egy nagyobb cserje, tényleg nagyon jók ezek a virágos növények. Tehát jól mutat, csak amikor rakod, akkor már azt gondolod, hogy itt már nem lehet több növény. Igen. Tehát ezeket kellett, most megint nem látszódik, de akkor itt elfordítom, hogy ezeket kellett viszonylag a legelején, ahogy meglett a terep része, ezeket kellett leghamarabb lepakolni. Igen. És akkor utána még jöttek azok, hogy akkor van itt még egy ilyen bokor, de a bokor alatt vannak ezek a barna elemek, amiben bele kell nyomni, és azt utólag kellett lerakni, holott ezt bőven le lehetett volna ebben a körben rakni, az összes olyan lyukacsos elemet, amiben valahol valamit bele fog szúrni. Igen. Mert amikor már itt van egy bokor, és mellé raksz még egy növényt, az baromira. Igen, való, és van olyan rész, beszéltük közben, hogy valószínűleg a stúdiónak a hibájából ered, hogy a stúdió engedi egymásba csúsztatni ott a növényeket, vagy nem jelzi, hogy ott már úgy ér egymásba a növény, hogy a valóságban nem tudod. Főleg ezeknél a leveleknél. Igen, ezeknél a három. Ez nálam is elő szokott fordulni, amikor tervezek, hogy amikor utána megépítem esetleg, vagy csak kiszedek pár ilyen növényt, hogy megnézem, hogy a valóságban az ott elfér, akkor az kijön, hogy itt már mondjuk ez a levél, ez belelóg ebbe. Okay. És a program még nem jelzi, hogy ott ütközés van, de hogyha ránagyítasz, akkor már látod, hogy az ott baromira nem fog ott elférni. Okay. A valóságban. Az alaprészben itt is voltak némi színeltérések, de talán kevésbé jön ki. Sokkal kevésbé, és valahogy az elemek minősége is úgy koherensebb volt. Vagyis hát úgy nem volt probléma. Az elején volt talán egy picit. Én nem így látom. Nem? Én szerintem az előzőnél jobbak voltak az elemek. Jobbak voltak az elemek. Itt főleg ugye nagyobb pléteket használtunk.
Igen, azt mondom, hogy az első részében éreztem azt inkább. Az elsőnél is kellett, de itt, amikor használtuk a 4x6-os elemeket, hát azt valami mondjuk a legelején, igen. Az nagyon rossz. Ezeket a homokszínűből, a 4x6-os, hát ott már majdnem gumikalapács volt a vége, vagy hogyha kéznél volt, akkor lehet, hogy gumikalapács lett volna. De összvisz tereptárgy elemekkel azokkal nincs probléma. Minden megvolt, ismét minden alá jó, szépek a színek, és az oldalán, ugye ahogy mondtuk, egy oldalán van most már csak díszítő sor, ami ugye a külseje, és van itt egy kis fura megoldás, hogy itt lelóg egy 1x4-es kis sötétkék cseppe, mert hogy ezzel is majd összefogná a szomszédosat, ami majd az 3-as modul lesz. Hogy őszinte legyek, ez mint kötés, meg fogás, ez semmi. Ja, hát ugye itt lesz még a két csodás pin, amit már múltkor is megbeszéltünk, hogy szintén nagy egészen semmit nem fog érni, tehát ezt én megint úgy csináltam volna, hogy inkább odarakok egy kettest, és akkor majd egybe lehet tolni az egészet, igen. Mert ezt most le kell venni, hozzátoljuk, visszapattintani. Oké, ez nem egy nagy művelet, persze. De és akkor amire még vártunk, vagy amire ti is vártatok, én már ide készítettem, légy szíves, húzzuk ide a sarokelemet. Ugye ez az A1-es modul, konkrétan így jön egymáshoz, és akkor most jön a nagy mágia, hogy megpróbáljuk. És akkor itt kiderül, hogy ezt a növényt teljesen rossz helyre raktuk. Hát nem kiderül, hanem forgatni kell rajta, ugye, mert ilyenkor jön az, hogy ami átnyúlik a szomszédos modulba. Hát egyébként durván szerintem ez ennyire pattan össze. Igen. Majd amit itt fellöktünk közben, igen. Ennyi. Ez körülbelül ennyi, ha jól látom. Igen, össze van pattanva. Így néz ki. És akkor most lehet kutatni, hogy itt felborult egy, azt visszaállítjuk, de egyébként nagyjából egybe van. És akkor ez most már egy 2 modulos kis dioráma, és tök jól mutat. Igen. Tehát, hogy úgy van, tényleg látszik, hogy folytatólagos. Így van, ez nagyon tetszik nekem is, hogy itt, ahol összeér a kettő, mind a kettőnek kellett egy réteget építeni, és így akkor egy ilyen kis mini dombocskát, vagy valami ilyesmit. Igen, tehát a rétegek passzolnak. És teljesen passzol. Csak a partot megnézed. Tehát passzolnak a rétegek. Hát nyilván, amikor tervezte a tervező, akkor gondolom ezt nem modulonként tervezte, hanem egybe elkezdte megépíteni, aztán szétbontott a modulokra. Tehát hát annyi, hogy amit ugye megemlítettünk, hogy az a pici technikpin mennyit tart. Hát sem mennyit. Tehát ott van az a rés közte. Tehát egy pici rés azért van közte, ahol csatlakoznak egymáshoz. De összességében így egyben nagyon-nagyon jó. De könnyen meg lehet egyébként, hogyha meg lesz a mind a 4, akkor az már jobban összefogja. Illetve lehet, sőt, hogyha már ugye szemből is rájön, akkor az már még jobban. Úgyhogy remélem, hogy nektek is tetszik. Nekünk nagyon. Külön-külön is a modulok, de így egybe egymás mellett meg még jobban mutat. Hát el sem tudom képzelni, még 2 mellé jön. Igen, és akkor ez még csak azt érte. És azt meg még 6 ilyen sor van egymás mellett. Úgyhogy köszönöm, hogy itt voltál, Zsolti. Köszönöm. Remélem, hogy tetszett ez is. Nagyon, nagyon. Minden hibája ellenére, amikor... Igen. Hát lehet, hogy kritikusabbnak tűnt egy picit most ez a bemutató, de ne vegyétek olyan hatalmas kritikának, mert ennek a nagy része tényleg az útmutató sorrendiségből ered. Igen. Hogy a lépések hogy követik egymást. Tehát magával a készlettel azzal nincs úgy konkrétan probléma. Most úgy a parcsa zavart úgy minket, hogy annyira tele van pakolva, mert már van jele. És egyébként így, hogyha egymás mellé teszem a kettőt, akkor olyan, mintha ezen kevesebb is lenne. Igen. Ezen az oldalon, és pont ahol csatlakozik, ott is ugye kevesebb van. Igen. Tehát, hogy egymás mellett megint máshogy mutat, és a másikról alkotott véleményt is egy picit úgy próbálja formálni. Úgyhogy írjátok már meg kommentben, légy szíves, hogy nektek ez így hogy tetszik, eddig. Egy biztos, hogy ezt mi elképzelni se tudjuk, hogy itt mi következik. Tehát a következőnél, ha már jól láttam, már van ilyen emberi életnek is jobban nyoma, tehát van egy kis épületecske, meg egyéb. Hát abból kiindul, hogy itt már valami elkerített, meg itatószerű is van, vagy hát maga az itató is itt van. Tehát itt valami mozgásnak kell lenni, valami állattartás. És reméljük, hogy lesz valami haszonállat is, ezt beszéltünk, hogy egy ló, tehén, bármi, birka, stb. Már azért így hiányzik a képből. Már mondjuk egy macska van, ami már ugye jobban erre utal, nem házi állat, vagy nem vadon élő állat, de a többi az még várat magára. Úgyhogy elégedettek vagyunk, egyébként a szétválogatásnak hála azért jó a pörgősebben is zajlott, meg amíg én a fával el voltam, addig Zsolti tudott tovább haladni. Úgyhogy szerintünk gyönyörű, színes, szagos,
nagyon jól mutat egymás mellett, és ismét megállapítható, hogy ez már így is egy gyönyörű szép készlet. Úgyhogy, ha tetszett a bemutató, iratkozzatok fel a csatornámra, Zsoltinak is nézzétek meg a közösségi felületeit, mindent megtaláltok a videó leírásában, úgyhogy utcó neki, lájkoljatok mindent, amit lehet, majd ez is úgy lesz, mint az előbb, hogy az előző modulnál volt, hogy Zsolti valószínűleg majd egy részletesebb leírást fog adni róla, meg ilyen több részletbe feltöltögeti, meg én is feltöltöm a képeket, és akkor tőlem meg majd jön a nagy videó. Úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok, tényleg írjátok már meg a véleményeteket. Hát most az hülyeség, hogy írjátok meg, hogy kíváncsiak vagytok a folytatásra, mert remélem, hogy igen, hogyha ezt megnéztétek, mert mi is, úgyhogy majd gyertek vissza a következő mutatóban, és akkor még várom, mert elvileg a Let's Do It Yourself-től érkezni fog az A3-as és az A4-es modul. Úgyhogy már elköszönünk, nem tudom, valami még egy kis valami gondolatod, amit ezzel kapcsolatban elmondanám. Szerintem is sikerült, úgyhogy elbúcsúzunk, és majd jövünk legközelebb, hamarosan egy új videóval is. További szép napot nektek, és vigyázzatok magatokra. Sziasztok! Sziasztok!